Gondolkoztál már azon, hogy a depresszió miért nem csak a hangulatodról szól? Ez nem lustaság, hanem a prefrontális kéreg és a hippokampusz funkcionális átrendeződése. Kutatások igazolják, hogy a major depresszió fizikailag változtatja meg az agyi struktúrát, lassítva az agyi információfeldolgozást és rombolva a munkamemóriát. Mikor úgy érzed, hogy ködös az agyad, vagy nem tudsz dönteni, az emiatt van. A jó hír az, hogy az agyi plaszticitás létezik, és a célzott kognitív mediáció képes újraépíteni a sérült neurális hálózatokat. Csak a lelkedet, hanem az elméd kapacitását is kezeld.